Szeretettel köszöntöm a kedves nézőket! Mai vendégünk Kormos László, aki Felvidékről érkezett, és azzal a szándékkal, hogy a Felvidékről fogja a jövőben tudósítani a civil multimédia nézőit. Laci, köszönöm, hogy eljöttél, és egyáltalán köszönöm ezt a nagyszerű vállalást. Hát én köszönöm a meghívást, és nagyon megtisztelő ez a felkérés számomra. Laci, tudhatnánk-e valamit rólad? Hol élsz? Milyen a családod? És mi mindennel foglalkoztál eddig életedben? Felvidéken élek, Garamkövesden. Az esztergomi bazilikától légvonalban 3 kilométerre, tehát nem olyan messze. Amiből jelenleg élek, tehát a pénzforrás, amiből biztosítjuk a család fenntartását, az jelenleg még építkezési anyagok és építkezési munkák közvetítése. De ugyanakkor nem nagyon elégít ki ez a munka engem, mert nem látok benne olyan mélységet, amit például ilyen tudósításban vagy társadalomépítésben ki tudok élni, és ahol meg tudom valósítani azokat az elképzeléseimet, amelyek engem belülről hajtanak. Igazából nem is tudom nagyon megmagyarázni, hogy mi ez az erő, ami engem hajt, de nem tudok leállni. És ezt gondolom, tudod, miről beszélek, és itt a stúdióban mindenki, hisz ti is azt lehet mondani, hogy a semmiből teremtitek, és ugyanezzel energiával lehet, hogy sokkal kényelmesebb életet is tudnátok önmagatokra biztosítani, mégsem ezt az utat járjátok. És valahol ez van bennem is, és ez a dolog, ez a belső késztetés, ez a küldetéstudat hozott össze bennünket. És talán éppen ez az oka annak, hogy engem kértél fel arra, hogy a civil multimédiát Felvidéken képviseljem. Most létrehoztunk pár év ezelőtt a kedves feleségemmel, a családommal egy ilyen kisebb farmot Garamkövesden, ahol élünk. Sajtokat készítünk, tönkölybúzából kenyeret sütünk, és igazából hosszú távon jobban szeretnénk inkább ebből megélni, mind a kereskedelemből, az nem annyira mi vérmérsékletünk, holott mondom, azt is jól tudom csinálni szerintem, de szeretem azt, ami természetközelibb, emberközelibb. Amit rólam érdemes talán tudni, hogy a feleségünk, a családunkban 3 gyermekünk van, a nagyfiam 7 éves, a lányom, mondom neki mindig, hogy kislányom, de mindig kikéri magának, hogy azt mondta, hogy ő már nagylány, tehát akkor a nagylányom 5 éves, és most lesz márciusban 1 éves a legkisebb fiunk, Ferenc Károly. Laci, mikor megismertelek Garamkövesden a házadnál találkoztunk, és boldogan mutattad a lakóépületedhez hozzáépített részt, amit valami különleges technológiával építettél, és amikor megkérdeztem azt, hogy mit fogsz, miért építed ezt, akkor nagyon meglepő választ kaptam tőled. Mesélnél erről egy pár mondatot? A tetőteret szalmavállákból építettük fel, és az agyaggal és homokkal keverve vakoltuk be, annak érdekében, hogy a lehető legtermészetesebb anyagokat használjunk. És akkor láttam, hogy egy nagyon nagy terület alakul ki a tetőtérben, és arra gondoltam, hogy létrehozhatnánk ott egy népiskolát. Tehát, hogy azokat a gyermekeket Garamkövesd esetleg szűkebb környezetéből tehát ott foglalkozni velük, ott tanítani, és teljesen más módszerrel, mint a jelenlegi, nem szeretném minősíteni milyen rendszerben. Annak érdekében, hogy ezek a gyermekek, az a lelkület, azok az angyali szárnyak, amiket szerintem a gyerekben benne vannak, azokat ez a rendszer ne lecsorbítsa, letördösse, becsomagolja, hanem ellenkezőleg, hogy szárnyaljon, hogy kibontakozhasson a benne lévő kreativitás, alkotóképesség, életszeretet. És ez a fő motívum. Na most jelenlegi jogi rendszerek alapján ezt nem tudom létrehozni, viszont van olyan lehetőség, hogy otthon tanulás. Így ha azok a diákok, akik beiratják mondjuk
a jelenleg működő intézményekbe a gyermekeiket, avval a föltétel, hogy ők otthon fogják tanítani, akkor senki nem tudja nekünk azt megakadályozni, hogy akármilyen órában ott összegyűlünk, és ott együtt otthon tanuljunk. Így nem iskola lesz, nem egy támogatott iskola, hanem egy olyan hely, egy olyan klub, ahol az otthon tanuló gyerekek fognak összegyűlni, és egymás segítve fognak tanulni. Tehát van ilyen elképzelésem. Én remélem, hogy hamarosan meg is tudod valósítani, és természetesen szeretnénk itt a Civil Multimédiában erről látni életképeket, filmeket. Kívánom, hogy ez mielőbb sikerüljön. Azt is kívánom, hogy a munkádat ezzel a kedvel, ezzel a pozitív hozzáállással végezd, és keresd meg Felvidéken azokat, akik ugyanígy szeretnének tenni valamit a világunk jobbításáért, hiszen a lényeg ugye az, hogy ne felülről várjuk a megoldást, hanem mi magunk kell, hogy tegyünk, és nekünk kell tennünk a változtatásért. Mikor láthatjuk tőled az első tudósítást? Hát mivel Jászsdi Gisimre személyes barátom, és nagyon közel lakunk egymáshoz, gyakran látogatjuk egymást, beszélgetünk, arra gondoltam, hogy az első beszélgetést a Felvidéki Civil Multimédiában vele folytatnám le, és ennek a fő célja ennek a beszélgetésnek az lesz, hogy az a tudás, amely előbír, egy kicsit finomított nyelvezettel a közönség elé tárni annak érdekében, hogy a lehető legtöbb ember értse meg azt, amiről ő beszél. Ezt nagyon fontosnak tartom, hogy ne csak egy szűk csoport értse meg, hanem a lehető legtöbb ember. Köszönöm szépen, és kíváncsian várjuk az Imrével folytatott beszélgetésedet, és remélem hamarosan újabb riportok követik. Köszönöm, hogy eljöttél hozzánk. A kedves nézőknek köszönöm a figyelmet, figyeljék továbbra is a Civil Multimédia televízió adásait. Viszontlátásra! Viszontlátásra! A VIT hírét a Magyaroknak Közhasznú Alapítvány előadásokat tart olyan témákban, amelyet szeretnénk minél szélesebb körben terjeszteni. Beszélünk többek között a magyarok küldetéséről és kimeríthetetlen gazdagságú ősműveltségéről. A múltunkat elhazudták. A jelenünket el akarják lehetetleníteni. Mondjuk ki az igazat és legyünk büszkék arra, hogy magyarok vagyunk. Okunk van rá. Kérjük, támogass alapítványunk törekvéseit, segíts a munkánkat adód 1%-ával.